Üdvözöljük a Baon Sport Podcast hallgatóit, egy rendhagyó helyszínről és egy rendhagyó adással jelentkezünk most, illetve a következő hetekben is majd, hiszen zajlik a katari labdarúgó világbajnokság, ami azért a leginkább sportért szerető emberek mozgatórugója a jelenlegi napokban, illetve a jelenlegi hetekben. Beszélgető partnerem a Gong FM sportért felelős szakértője, Vizi Zalán lesz majd. Köszöntelek, és rögtön az lenne az első kérdésem, hogy mennyire vagy elégedett az első körrel, vagy mennyire maradt benned hiányérzet? Én is köszöntöm a kedves hallgatókat, kedves nézőket. Hát hiányérzet olyan szempontból azért van bennem, hogy ugye 16 meccset játszottak már le itt a világbajnokságon, és minden negyedik, tehát 4 darab mérkőzés is gól nélküli volt. Voltak azért ezekben a gól nélküli mérkőzésekben is olyan találkozók, itt elsősorban a Dánia-Tunézia mérkőzésre gondolok, amelyek azért tartogattak izgalmat, láthattunk egy Ferencváros játékost Lajduni személyében, viszont, és nem voltak annyira rossz iramú mérkőzések, de összességében azért ez a 4 darab 0-0, meg az, hogy nagyon sok első félidő zárult 0-0-val, nagyon sokszor kivártak a csapatok, ami nyilván érthető. Ebből a szempontból azért egy laikus nézőnek, aki elvárná, hogy a világ legjobb játékosaitól csúcs futballt lásson, azért van az emberben hiányérzet. Nem a csapatok okolhatók ezért szerintem elsősorban, mert ez tényleg azért így szoktak történni az ilyen nagy világeseményeken az első körökben, vagy az első mérkőzéseken, de hát azért emiatt az emberben van egy pici hiányérzet szerintem. Szerinted mennyire jelent hátrányt az, legalábbis én sokat gondolkodtam ezen már azért a világbajnokság előtt is, hogy egy bajnokságból, egy BL csoportkör után esnek be ezek a játékosok a világbajnokságra úgy, hogy gyakorlatilag igazi felkészülési időszakuk nem is volt. Azért a korábbi VB-ken általában azért egy pár hét felkészülési időszak, akklimatizálódás volt, most gyakorlatilag piatok alatt alkalmazkodni kellett az új csapattársakhoz, az új edzőhöz, az új körülményekhez. Ez szerinted mennyire nyomja rá a bélyegét erre? Abból a szempontból lehet, hogyha mondjuk megnézzük az argentinokat, vagy a németeket, ugye erről majd szerintem később is beszélünk, a két legnagyobb csalódás. Milyen csapatok verték őket meg? Ázsiai csapatok, olyan játékosok, nyilván japánoknál azért vannak Európában futballozó játékosok, de nem feltétlen a legmagasabb szinten. Tehát Németországban szép számmal megfordulnak a japánok, de nem biztos, hogy a Bajnokok Ligájában is játszanak, és hát ez ugye itt jó sok mérkőzést jelentett már eddig, hogyha a csoportkört nézzük, meg nagyon komoly mérkőzéseket természetesen. Tehát ebből a szempontból, vagy ebből indulunk ki, akkor lehet, hogy ez egy hátrány, például a szaúd-arábiai győzelem, ugye a szaúd-arábiaiakat általában, ha jól tudom, akkor csak olyan játékos alkotja szinte, akik hazájuk labdarúgó bajnokságában szerepelnek. Tehát, és szinte egy csapatból érkeznek. Igen, tehát valószínűleg nem nagyon ismerte őket senki. Hát látjuk az argentinok sem, míg az argentinokat azért tényleg olyan játékosok alkotják, akik megfordulnak a futball legmagasabb szintjén, úgyhogy ebből a szempontból lehet, de hát azért itt vannak olyan játékosok, vannak olyan csapatok, akiknél nem látszódik ez. Meg ha megnézzük, hogyha nyáron lenne ez a világbajnokság, ugye nagyon sok ember szeretné, hogy nyáron legyen hagyományos módon a világbajnokság, Európa-bajnokság, akkor szeptembertől elindul a bajnokság, és tart májusig, és utána a kifacsart játékosok mennek a VB-re, EB-re. Most igazából erről nem beszélhetünk, mert hogyha elkezdődött augusztusban a bajnokság, most még csak december van, ilyenkor amúgy is játszanának. Hogyha ezt nézzük, tehát lehet, hogy ebből a szempontból azért olyan nagy különbség, hátrány nincs. Térjünk is rá akkor a csoportkörre. Nyilván voltak azért csalódások, meg kellemes meglepetések, amiről beszéltünk is. Ugye a házigazdával indult a torna, hát a katari válogatott, maradjunk annyiban, hogy azért nem nyűgözött le senkit egyelőre. Elég sima vereséget szenvedett Ecuadortól. A hollandok meg egy kicsit megizzadtak Szenegállal, ugye ebben a csoportban. Te hogy látod itt az alcsoportnak a helyzetét? Nyilván a hollandok azért abszolút kilógnak, de azt lehet mondani, hogy Szenegál és Ecuador között talán azért nagy csata lehet, mert Szenegál nagyon-nagyon, én azt mondom, jól nézett ki Hollandia ellen igen sokáig. Igen, és ezért lesz nagyon nagy jelentősége majd a Szenegál-Ecuador mérkőzésnek, de az csak majd a harmadik körben. Hollandia most Ecuadorra játszik, és annak is nagyon nagy jelentősége lesz, ugye ez a két csapat győzött az első fordulóban, és azt gondolom, hogy itt az alcsoportban azért nagyon fontos minden egyes pont, minden egyes gól, mert az A csoport első helyezettje majd a B csoport második helyezettjével játszik, és valószínűleg a B csoportot Anglia nyeri meg. Tehát aki megnyeri az A csoportot, elkerüli Angliát. És a hollandoknak ez kimondott céljuk is, hogy ne kelljen már az angolokkal játszaniuk. Úgyhogy
én is úgy gondolom, hogy azért a hollandoknak kellene ezt megnyernie, de szerintem itt Ecuador beleszólhat, mert hát jó, hát Katar elleni mérkőzésből nem lehet kiindulni, de Ecuador is nagyon jól nézett ki. Említetted ugye Angliát, Anglia egy fölényes 6-2-es győzelemmel indított, noha ugye rengeteg kritika érte ugye az angol válogatottat, meg Gareth Southgate-et is azért a világbajnokság előtt, sajtóhírek szerint, ugye angol sajtóhírek szerint azért kicsit rezeg is a kispad alatta, hogyha nem úgy sikerül ez a VB, akkor megköszönik neki. Mégis azért imponálóan kezdtek ugye az angolok, jól is állnak a csoportban, ráadásul ugye az USA és Wales is ugye x-elt egymással, ami nekik azért szintén jó a továbbiakra nézve az első hely megszerzésének szempontjából. Ki érhet oda itt az angolok mögött a második helyre, mert az talán egyértelműnek tűnik, hogy az angolok odaérhetnek, bár az amerikaiak elleni meccs talán nem tűnik azért, mert olyan simának, mint az Irán elleni volt. Igen, én szerintem Iránt kivetjük a képből, nyugodtan, bár ugye a FIFA ranglista alapján a legjobb ázsiai csapat, de ezt eddig nem láttuk. Én szerintem USA vagy Wales, hát jó kérdés, én szerintem egyébként Wales, bár az USA-Wales mérkőzésen én az amerikai győzelmet vártam, és az első 45 perc alapján ez úgy tűnt, hogy így lesz, a második 45 perc alapján pedig jogosan nem így lett, úgyhogy szerintem a rutin miatt Wales-t mondanám, de mondjuk kíváncsi lennék a te véleményedre, hogy itt akkor USA vagy Wales, ez egy nagyon komoly kérdés. Sokan azt pedzegetik ugye, hogy ezeket a úgymond brit rangadókat, ezeket az angol Wales vagy angol skót meccseket mindig várják a csontzenét meg, hogy agyonrúgják majd egymást. Most ugye az utolsó körben játszik, az hiszem egymás ellen ugye Anglia meg Wales. Én szinte biztos vagyok benne, hogy ha a második kör úgy alakul, hogy Walesnek elég lesz egy döntetlen meg az angoloknak is, akkor egyik sem fogja szétrúgni a másikat, és kéz a kézben tovább fognak menni. Aztán persze lehet, hogy máshogy lesz, de az a lényeg, hogy igazából az amerikaiaknak szerintem a saját kezébe kell venniük a sorsukat. Ezért is fájó szerintem nagyon, hogy nem tudták megverni Wales-t az első körbe, mert azért így nekik egy kicsit nehezebb lesz a folytatás. Igen, igen, abszolút. Én is ezt gondolom, hogy talán itt az utolsó kör dönthet el mindent, és ez akkor Walesnek állhatott az ászló. Beszéljünk a folytatásról már nem csak feltétlen a csoportokhoz is ragaszkodva, inkább a nagy csapatokhoz ragaszkodva. Argentinok, németek, hát most azért vakargatják a fejüket a szurkolók, meg szerintem a játékosok is ott a hotelben, Katarban, hogy na most mi lesz a folytatásban. Azt gondolom, hogy főleg az argentinok lehetnek nagy bajban, mert a csoport leggyengébbjétől kaptak ki, és bár én mondjuk Lengyelországot és Mexikót sem láttam olyan egetrengetően kiugróképességű csapatnak az első mérkőzés alapján, azért az biztos, hogy egy argentina-mexikó derbi az derbi lesz, és szerintem azért a lengyelek is komolyabb játékerőt képviselnek a szaudiknál. Te hogy látod ennek a csoportnak az esélyeit, egyáltalán az argentinok esélyeit? Mindenki nagy esélyesnek tartotta őket, ugye Messi utolsó VB-je, 36 mérkőzéses veretlenségi szériával érkeztek ugye a tornára. Mi történt egyáltalán? El lehet ebből a sokból állni már rögtön a következő meccsre? Hát ugye úgy így indult az biztos, hogy fel kell, tehát az egyértelmű. Kell, igen, így indult az előző 2018-as VB-jük is, és akkor ott végül nagy nehezen sikerült továbbjutni, majd pont megkapták a franciákat, és ki is estek. A franciák ugye végül meg is nyerték azt a VB-t, tehát én szerintem Argentina fel tudnak innen állni, fel is kell innen állni. Én bevallom őszintén, hogy Argentinát mondtam a VB előtt a legnagyobb esélyesnek, és hogy itt megnyerik majd a világbajnokságot. Ebben egyet is érthetünk, mert találkoztunk is az utcán, és beszélgettünk erről, és én is ezt mondtam, igen. Igen, hogy akkor az argentinok ezt megnyerik elsősorban Messi miatt. Hát ez nagyon jó kérdés, hogy Mexikó ellen mire mennek. Ugye, hogyha jól tudom, akkor talán a mexikói az a csapat, akinek a legtöbb szurkolója ott van Katarban. Úgyhogy kvázi, de mondjuk sok argentin is érkezik, de kvázi idegenben kell majd játszaniuk az argentinoknak Mexikó ellen, élet-halálharc, életben maradásért, Messi utolsó esélye. Szerintem ezek olyan összetevők, amelyekből kialakulhat akár itt a csoportka a legjobb mérkőzése is, vagy a legrosszabb mérkőzése is, hogyha mondjuk gyűrik egymást a csapatok, és a végén valamelyik csak betalál, vagy nem. Ugye 0-0 az mondjuk pont Mexikónak lenne jobb, és lehet, hogy itt elsődleges célkitűzésük az lesz, hogy ha nem kapnak gólt, akkor kvázi tovább is juthatnak nagy eséllyel. Én ezért azt mondom, hogy Argentína innen föláll, és akkor megverik Mexikót, és az utolsó körben pedig Lewandowski-ékat is, és akkor valahogy csak nehezen tovább jutnak. A németekről is beszéltünk. A németek azért azt lehet mondani, hogy tényleg saját maguk szúrták el ezt az egészet. Minden adott volt nekik, hogy ezt a meccset gólokkal megnyerjék. Én valahogy úgy láttam, hogy a koncentráció, egy nagyon kicsivel több alázat,
tehát ezek a tényezők hiányoztak a német csapatból. Most ugye volt ott Rüdiger esete, amikor ott térdemelésbe futott, és egyebek, ami ugye azért kiverte a semleges szurkolóknál is a biztosítékot. Kicsit úgy tűnt, hogy ez a német válogatott olyan nagy mellénnyel futballozza végezt a meccset, pedig hát most nem a magyar válogatottat fényezve, de azért, ha a Nemzetek Ligája eredményekből is indulunk ki, azért nem nagyon volt oka szerintem ennek a német válogatottnak olyan nagy mellénnyel érkezni erre a VB-re. Igen, és szerintem, hogyha már itt a VB-re érkezés, ugye nagyon sokat beszéltek arról, hogy akkor emberi jogok Katarban, miért ott rendezik a világbajnokságot, nagyon sok ember halt meg a stadionok építésénél, és ugye a németek az egyetlen, vagy hát nem az egyetlen csapat, sőt nagyon sok csapat mellett az egyik csapat, a német, amely emellett nagyon nyíltan kiállt. Ugye megpróbálták azt elérni a FIFA-nál, a szövetségnél, hogy olyan csapatkapitányi karszalagban lépessen pályára a csapatkapitányuk, amely nagyjából erre az emberi jogokra hívja fel a figyelmet. A FIFA ezt megtiltotta, és utána kitalálták azt a németek, hogy úgy lépnek majd pályára, hogy a mérkőzés előtti csapatfotó mindenki befogja a száját. Jelzésértékűen, hogy senki sem tesz semmit, mindenki tudja, hogy mekkora problémák vannak, mekkora botrányok, mekkora a korrupció, de senki nem tesz semmit. És én egyetértek ezekkel, abszolút, viszont lehet, hogy ez a kis dolog hiányzott, hogy nagyon sokat fókuszáltak azért, én azt gondolom erre a németek. Talán Lothar Matthäus, a korábbi magyar válogatott szövetségkapitány is elmondta, hogy aki elment erre a VB-re, előtte lehetett beszélni, de aki ott van, az focizzon. És az próbálja meg mindent megtenni azért, hogy az országa világbajnok legyen, főleg ha német szintű csapatról van szó, és lehet, hogy pont ez a minimális koncentráció hiányzott belőlük, amit talán túl sokat foglalkoztak a pályán kívüli dolgokkal, és a pályán már kevésbé. Én nem biztos, hogy ez így van, csak nagyjából ezt pedzegetik a szakértők, hogy lehet, hogy itt ez is volt egy ilyen probléma. Azért ez egy fiatal német csapat, azt elmondhatjuk, tehát ez inkább egy átalakuló német válogatott. Nyilván azért ez az ő helyzetük annyiból nehezebb, mint az argentinoké, hogy még itt vannak a spanyolok is, ugye, akik azért egy elég komoly erődemonstrációt tartottak az első mérkőzésen. Azt mondhatjuk, hogy talán azok után, hogy a japánok legyőzték őket, itt a spanyol-németnek egy nagyon-nagyon komoly tétje lesz szintén majd. Igen, hát szerintem, hogyha nem nyernek a németek, akkor kiesnek. Hát, sőt, talán egyértelmű, hogy akkor ott alig lehet beszélni továbbítási esélyekről. Főleg, ha a spanyolok nyernek, akkor inkább a döntetlennél azért ez még nem biztos, mert az utolsó körben is nyerhetnek a németek, és 4 ponttal is valahogy tovább kászálódhatnak, de azért itt ennek a mérkőzésnek óriási a jelentősége. Amikor néztem a párosításokat, akkor én azt gondoltam, hogy a németek és a spanyolok is megverik Japánt és Kosztarikát is, ezen a mérkőzésen megszületik egy barátságos döntetlen, majd már itt rögtön a második körben, és aztán majd a gólarányok vagy valahogy eldöntik, hogy melyik csapat jut az első helyen tovább. Hát így viszont ide kapunk egy nagyon jó meccset. Ez biztos, hogy nagyon jó meccs lesz szerintem. Ugye a franciák, a brazilok, én azt gondolom, akik a VB nagy esélyesei, azok úgy mutatkoztak be ezek a csapatok, ahogy kell. A franciák egy kicsit lassabban indultak be, de hát utána aztán nagyon gyorsan megmutatták Ausztráliának, hogy ki az úraháznál, meg ki a címvédő. Ugye 4-1-re nyertek, a brazilok pedig ugye éppen egy friss élmény, ugye azért úgy verték 2-0-ra Szerbiát, azt a szerb válogatottat, mely tele van világsztárokkal, hogy a szerbek kapura sem tudtak lőni a mérkőzésen. Talán ez így még nagyobb bravúr is. Az argentinok buktájával azért mondhatjuk azt, hogy a franciák és a brazilok voltak mellettük talán a fogadóirodáknál a két legesélyesebb csapat. Mondhatjuk-e azt, hogy most talán inkább már erre a két csapatra szűkíthetjük azt a kört, hogy ők nyerhetik meg a világbajnokságot? És ha igen, akkor melyiküknek van nagyobb esélye egy meccs alapján szerinted? A legnagyobb esélye egyértelműen szerintem Brazíliának van. Mindenki azt érzi, hogy most a brazilok megnyerhetik a 6. VB címüket. Nyilván a franciák is nagyon jók. Én bevallom őszintén, őket nem vártam a VB cím legnagyobb esélyesei közé. Nem soroltam oda a franciákat, de egyértelmű, hogy oda kell őket sorolni. És én azt gondolom, hogy itt az első kör alapján megnőtt az esély a 4-be jutásra számomra az angoloknak, illetve a spanyoloknak is. Ezt a két csapatot sem biztos, hogy vártam volna a 8-nál tovább, de látva a teljesítményüket, nyilván nem szabad kiindulni két gyenge csapat elleni nagy arányú győzelemből, de azt gondolom, hogy egyben van most mind a két együttes. De a legnagyobb esélyes visszatérve a kérdésedre egyértelműen Brazília, de ezért az argentinokat se venném ki, hogyha már mind a ketten azt mondtuk, hogy az argentinok nyerik, akkor én ragaszkodnék még azért hozzájuk, Messi miatt elsősorban.
És hát ugye portugálokról se biztos, hogy le kell mondani, hogyha már Messi, akkor Ronaldónak is ez az utolsó VB-je nagy valószínűséggel. Igen, szándékosan akartam a portugálokat a VB-re hagyni, mert azért Ronaldó miatt azért van miről beszélni. Ez az első, ő az első olyan játékos, aki 5 VB-n is gólt lőtt, és ez az első olyan világbajnoksága, amin kvázi munkanélküliként van jelen. Érdekes szituáció. Az első meccs alapján én azt láttam, hogy a Manchester Unitednél kialakult helyzete, botrányai, szerződés bontása nem igazán nyomta rá magára a csapatra, sem meg az ő játékára se a bélyeget, ugye végül is a meccs legjobbjának is megválasztották, gólt rúgott. De amellett azért nem mehetünk el szó nélkül, hogy nagyon keveset játszott az őszi szezonban. Hosszú távon ez a világbajnokság neki hogyan alakulhat szerinted, illetve a portugál csapatnak? Az már nagyon érdekes volt, hogy lecserélték őt, azért ilyet nem sokat láttunk, hogyha levesszük itt a Manchester United-es elmúlt időszakot, igen, hogy le vagy becserélgetik Ronaldót, azért előtte úgy játszott végig 10 évet, vagy többet is, hogy soha nem cserélték le. Most ugye itt már lecserélték, úgyhogy ez már azért előrevetített valamit, hogy fizikálisan, bár azért ha ránézünk, akkor nem biztos, hogy így van, de fizikálisan nem biztos, hogy a 100%-on van Ronaldo szintjéhez képest, de ki tudja. Még ami érdekes, hogy nem csak ő az első játékos, aki 5 VB-n is gólt lőtt, de ő az első játékos, aki 5 világbajnokságon és 5 Európa-bajnokságon is pályára lépett, tehát azért ez tényleg egészen elképesztő teljesítmény a részéről. Én azt gondolom, hogy Portugália így Ronaldo miatt valóban nem szenved hátrányt a Ronaldo féle interjúk miatt, vagy a herce-hurce miatt, és én azt gondolom, hogy most, amit látunk Ronaldótól, az nagyon helyes abból a szempontból, hogy ha már így alakult, akkor ő tényleg nagyon rávetíti a csapatra, hogy erről ne beszéljenek. És a meccs utáni sajtótájékoztatón is megkapta azt a kérdést, hogy akkor szerinte így összességében elmondható, hogy ez a Manchester United féle botrány nem hatott ki a portugál válogatottra, és azt mondta, hogy ezt lezártnak tekintjük, köszönöm szépen, és felállt, és kiment az interjúról, vagy a sajtótájékoztatóról, tehát szerintem ezek után nem biztos, hogy meg fogják tőle kérdezni, vagy megmerik tőle kérdezni többször, úgyhogy lehet, hogy ezt tényleg lezárhatjuk, és a portugál válogatott is most már előre felé néz, és ebből a csoportból tovább fog jutni, és onnantól kezdve pedig bármeddig eljuthat. Egy rövid kérdés még Ronaldo kapcsán, hogy látod egyébként azzal, hogy lezárult neki ez a Manchester United-es éra, illetve azt is figyelembe véve, hogy azért már ő is 37 éves, hova merre tarthat az ő klubkarrierje majd? Mennyire lehet hatással erre mondjuk a világbajnokság? Az hatással lehet, hogyha megmutatja, hogy ő még mindig a csúcson van, mert ő így gondolja, hogy még mindig a csúcson van, és a Gána elleni mérkőzés alapján ő még mindig a csúcson van azért, hogy merre mehet tovább, az nagyon jó kérdés, ugye itt már nyáron is akart volna menni. Az biztos, hogy szerintem lekerült egy teher a válláról, megszabadult úgymond a United-től, a United megszabadult tőle, talán ez egy win-win szituáció, ha már így alakult, úgyhogy teher nélkül futballozhat, és az biztos, hogy valahova menni fog. Én szerintem még a csúcs futballban akar maradni, tehát szerintem még most nem fog elmenni Amerikába, nem fog elmenni valamelyik ázsiai országba játszani, levezetni, még több pénzt keresni, úgyhogy szerintem még valamilyen csapatot ott az ügynökével, Jorge Mendessel megpróbálnak keresni neki. Tekintsünk előre már egy kicsit a második körre, és ha már így van, akkor abban maradtunk a műsor előtt, hogy tippeket is meg fogunk fogalmazni, amik akár egy kicsit merészebbek is lehetnek a jövőre nézve. Mit vársz te a második fordulótól, és mi az a tipp, amit te megfogalmaznál itt a második kör kapcsán? Igen, ugye itt azt beszéltük, hogy megfogalmazunk egy olyan tippet, ami nem biztos, hogy a valóságban is mindenki ezt mondaná, vagy hogyha azt mondjuk, hogy itt van 10 000 forint, ami a saját pénzed, és ezt valamire fel kell tenned, de olyanra, ami nem biztos, hogy bejön, hogy nagyot kaszálj, akkor ez bejöhet, és akkor itt valami váratlant kell mondani. Nekem ami elsőre eszembe jutott, hogy Ecuador megveri Hollandiát, és akkor onnantól kezdve még hollandok tovább jutatnak, de nagyon nehéz helyzetbe kerülnek, tehát ez az, ami olyan tipp számomra, ami nem biztos, hogy papírforma, de hogyha meglepetést kell mondani, akkor benne lehet a levegőben, illetve ha kell még egyet mondani, akkor mondjuk azt, hogy a németek nem jutnak tovább a csoportba. Én majdnem ugyanezt fogalmaztam meg, a németekkel egyetértek, én viszont azt tenném még hozzá, hogy én meg az argentinokba érzem azt, hogy nem fogják bírni ezt a terhet. Nem is Messiék miatt, mert az argentinoknál valahogy azt érzem, hogy előre jól néz ki ez a csapat. Hátul viszont elég komoly problémák vannak ott védekezésben. Nem tudom, hogy ez miért alakult így, de én valahogy úgy érzem, hogy nem fogják tudni megverni Mexikót, és utána
nem biztos, hogy már lesznek olyan állapotban, hogy majd tovább jutnak. Nyilván ez majd már a harmadik kör kérdése lesz, de én úgy érzem, hogy nem fognak tudni nyerni Mexikó ellen. Na, akkor ezek a tippek, ezeket majd visszanézhetjük, és számon kérhetik rajtunk a nézők, hallgatók. Így van, de azért ne túl szigorúan. A mai figyelmet ezúttal is köszönjük, és jelentkezünk majd jövő héten, a második kör végeztével, akkor majd visszatekintünk a tippjeinkre, és már akkor egy kialakultabb képet kapunk arról, hogy kik juthattak tovább, illetve kik juthatnak még tovább, vagy kik búcsúztak el. Mi köszönjük a figyelmet, viszont hallásra. Viszont hallásra, sziasztok!